Sziasztok! Ez itt az Őrült Hülyérek, és én pedig Roland vagyok. Én Kristóf. Ma podcastelni fogunk, és az első podcastes témánk, hogy szívass másokat a táborban. Avagy, hogy ne tudják meg, hogy te voltál. Igen, ezen a videónak a keretein belül meg fogjuk beszélni, hogyan szívassunk másokat. És a hozzátartozó történetet mondjuk el, amit az utóbbi 2 évben műveltünk. Műveltünk? Király. A gyors kötözőssel kezdjük szerintem. Az a lényeg, hogy az egyik lánynál volt gyors kötöző, és az édesapja küldte el vele, hogy hát ha nem lehet majd becsukni az ajtót. Vagy a bőröndöt. És akkor egy csomó gyereknek kezét, lábát összekötöztük. Döltünk a nevetéstől rendesen. Döltünk? De mi az, hogy döltünk? Nem tudom, akkor szakadtunk. Az a jobb. Igen, ez maga már a történet, de a technika igazából nem túl nehéz, mert ilyen körülbelül gyors kötöző. Ekkorák. És összekötöttük a gyors kötözőket. És írtó vicces volt, mindenkinek ajánljuk. Ezt nem szabad kihagyni a alvótársaknál. Igen. Volt, hát az a lány, akitől elkértük a gyors kötözőt, az szó szerint úgy ráhúzta a kis ujjára, hogy nem tudta leszedni, már elkezdett neki lilulni az ujja, és a kis zsebfűrészemmel kellett lefűréselni. Ja, emlékszem ott az asztalnál. Ja. Legyen szerintem a következő a fogkrémes. Hát, örök klasszikus. Ugye fogkrém, borotvahab, még mi van ilyen? Készkenőcs. Készkenőcs, vagy lábkenőcs, lábgombakenőcs. És akkor az egyik felhasználási mód az, hogy nagyon a fogkrémen kívül nagyon belekened a fogkeféjébe a gyereknek, úgy, hogy ne látszódjon felülről, és amikor reggel ráteszi a fogkrémet, és azzal mosogat, az nagyon vicces. Főleg amikor fut ki a fürdőből. Visítozva. Törölköző nélkül. Na jó, ilyen nem volt. Másik felhasználási mód az örök régiség, klasszikus, hogy megcsikized, de az nálunk nem vált be. Viszont az már bevált, hogy bekentük az egész arcát itt, és már annyira nevettünk a röhögéstől, úgy szóval a gyerekek. Nagyon döltünk már, szakadtunk, minden volt, és én nekem már nagyon vicces volt, és így fel kell jól elkenni. De ilyen tök lazán, hogy mit csináltatok. Na igen, szóval, hogy elég lazán vette a dolgot, viszont azután elkezdett szidni minket. Elég rendesen. Aztán ugyanez a gyerek beárult minket, ez csak egy ilyen mellékes, beárult minket tanárnál, hogy mindenkit megszivattunk, de szó szerint mindenkit. És akkor elhatároztuk, hogy csak őt fogjuk aznap este szivatni, úgy következő nap, és akkor mire mentünk volna át szivatni, be volt zárva az ajtó. Na szerencsére az egyik csávó, aki ott volt abban a szobában, az velünk volt, és mondta, hogy hadd menjen be, és akkor már magunkkal hoztuk a kulcsot, és mire mentünk volna vissza, hát nagyjából egy olyan fél óráig már nagyon hullák voltunk benne, előző nap is olyan 3-ig? 4-ig is fenn voltunk. Fú, nagyon komoly volt, 4-ig fenn voltunk, és... De amúgy az a vicc a történetben, hogy ott a táborban volt 2 bolt, mind a 2-ben lehetett kávét kapni, és fél hét után derült ki mindenki számára, hogy koffeinmentes a kávé. Igen. Lehet, hogy ez egy égi jel volt, hogy nem kéne még kávézni. Na, aztán a következő pedig az, hogy ez is örök klasszikus, hogy mikor lóg le a gyerek keze a felső ágyról, akkor meleg vízbe kell tenni, és akkor be fog húgyozni konkrétan. Hát nem minden alanynál van ez. Hát nem, akinél mi próbáltuk, az mindig kiburította a kezünkből a vizet, meg ránk fröccséte. Képzeljétek el azt a Álmába!
formába. Ahogy így fogod a telefont, hogy veszed, és így majdnem ráborul. Kész. Pohár víz, na az fergeteges volt. Az. Ennek a másik verziója az, hogy álmában, mikor a gyerek csak egy boxerba alszik, kicsit bánni. Kicsit locsász a pöcsére vizet, és behívod a lányokat, mielőtt felkelne, és utána keltett föl. És akkor bemeséled neki, hogy összehúgyozta magát. De aztán ez nagyon durva, szóval nagyobbakkal ne csinálják. Inkább ne csináljátok nagyobbakkal. Figyelem. Figyelem. Van. Igen, illetve még ez nem szivatás, nem ilyen klasszikus, hanem ez csak egy haverunk csak úgy szórakozásból észrevette, hogy a gyereknek így fent volt a keze az ágyon, a másik az meg így a teste alatt a két lába között. Berakta a kezébe az alsó fertájához az üveget, és egy kicsit megtolta az üveget, de aludt a gyerek, mint a bunda, viszont elég vicces volt az, hogy... Akkor fogta az üveget, és közben a lába között volt. Igen. És amikor forgolódott, így ropogott az üveg. Tudjátok, van ez a világító kis karika, és azt még beleraktuk a boxerjébe. Nem egy... Ja, és utána beleraktuk az egyik gyereknek a szájába, miközben bealudt. Most nem nevezzük meg emberek. Nem nevezzük meg a pácienseket. Jaj, de hát fú, legdurvább. Gyerek úgy alszik, hogy a talpa len volt az ágyon, szóval így volt a lába, és akkor így pont lógott le a golyója. Lehetett látni nadrágon, pijamában volt a gyerek, lehetett látni nadrágon keresztül, és akkor mondta neki, adj egy zseblámpát. Tökön pattintottam, és akkor így a gyerek így jó, megyek, csináljuk, na, jó, kiszáll az ágyból, na, megyek már, csináljuk, na, gyertek, és akkor hoppá, soha is, sehova. Majd a neveket kivágjuk. Hát igen. Még milyen szivatásokat tudnánk? Milyen szivatás? Jaj, engem egyszer szivattak meg, az előző szemüvegemet bekenték itt az oldalát fogkrémmel. Nem vettem észre, hogy így nyúlok reggel a szemüvegét, felveszem, és akkor megyek ki a mosdóba, és akkor látom meg. Az nagyon komoly. Mi volt még? Meg a... kötözőkábelhez visszatérve, hogy kötözőkábellel kötözzük össze a gyereknek a bőröngyét, még közben alszik. Meg mi van még? Jó, ez nem szivatás, de az is a táborban történt a nyáron, hogy volt egy hibás szék, és a támlája, amire nem támla, hanem a ülőkéje, amit le lehet venni, az le is jött szépen, és én leültem a székre. Ez nem szivatás. Az annyira viccesen nézett ki, hogy egy gyerek így van belecsúszva egy székbe. Hát, már bocs. Meg fájt is, bazd meg. Bocs. De akkor is vicces volt. Kicsit hátrébb ültem volna, akkor egy kicsit... Aranyévet kaptál volna. Konkrétan. Ott volt egy szög. Igazán nem. De ott volt. Ott volt? Ott volt. Hát akkor csináld meg. Meg igazándiból az a vicces, hogy úgy volt, hogy mi voltunk 3-an egy szobába, 3 főre jutott egy szekrény. Volt a 10 fős szoba, ahol csak 2 szekrény volt. Azt képzeld el. 1 főre 5 szekrény jutott. Mi telepakoltuk a szekrényünket, az ő szekrényükön, mindegy, az meg tele volt pakolva, de csak az egyik. Ja, meg olyan volt, hogy körülbelül egy ilyen házban volt olyan 150-200 gyerek. Arra volt 2 50 centis hűtő. Nem szélességben, magasságban.
Ez És, halál komolyan. nagyon kicsi volt. Illetve bemutathatjuk a Roloff koktélt is. A Roloff koktélt majd be fogjuk mutatni, nevéből adódóan én találtam ki. Be fogjuk mutatni azt. Hát igazából bemutatjuk, hogyan kell készíteni, miből készül, és mi mikor használtuk. Bemutatjuk az ízét! Következő Apple termék, egy VR szemüveg, és itt van egy ilyen kis cső, szívott be az ízesített levegőt. Az is érdekes lehet. Hát például tudnánk beszélni a cipőkről. Cipők. Figyeljetek, nem leszek elfogult, meg nem is egomen, de az én kedvenc cipőmárkám a Jordan. Nem tudom, te hogy vagy vele, Kristóf? Nincs kedvenc cipőmárkám. Mert komolyan még nem volt olyan, hogy állandó cipőm, szóval, hogy van egy cipő, mit tudom én, egy Adidas cipő, és az nagyon megtetszik, ezért szóval tanuljátok meg, hogy az Adidas nem 4 csikos, 3. A 4 csikos nem eredeti. Igen, ezért előtted a folyét. Majd rájönnek, hogy 4 csikosat lesznek. Na, az a lényeg, hogy nekem még nem volt olyan, hogy vettem egy Adidas cipőt, azután a következő szériát például, vagy egy hasonló Adidas cipőt vettem meg, mert nem tudom, én szeretek kísérletezni, de nekem is tetszik a Jordan, csak nem tudom. Én Jordan az tényleg ilyen őszi-téli cipő, nem téli, hanem őszi és tavaszi cipő, nem? Igazándiból tudod használni bármikor, csak télen nem. Hát igen. Ja, Hát, ha kapsz egy Jordan, aki igazándiból felfogja, hogy mi az a Jordan cipő. Aki felfogja, az nem fogja széjjel gyúrni. Meg nem veszi föl, vagy hogyha latyak van kint, meg sár, meg ilyenek. De igazándiból, ha rangsorolni kéne szerintem ezeket a cipőmárkákat, akkor először jönne a Jordan, aztán a DC, és aztán a Nike vagy a Supra esetleg, és utána az Adidas. Ha így nagy márkákról akarunk beszélni. Nekem nagyon tetszett egy Adidas, nem tudom, nem Splash, nem tudom, Adidas cipő. Nagyon tetszett, csak hát az ára is megvolt. Komolyan az Adidas cipők mostanában már nagyon drágák tudnak lenni. A 3 csikos. Igen. Hát nekem most használatban van egy vászon, vagyis hát szövet, ilyen tornacipő feelingű Tom Taylor cipőm. Igazándiból érezni lehet rajta, hogy nem egy Jordan, de viszont ilyen jó időben jobb, mint egy Jordan. Jordanből is vannak olyanok, amik egyszerre szigetelnek, meg nem szigetelnek, vagyis hát ez a télen fűt, nyáron hűt hatása megvan, de annak is megvan az ára, de igazándiból ilyen jó időben jobb. Nézzétek, ezzel játszik. Komolyan. Jó játék. Igen, ez de jó játék. amúgy, aki nem tudná Michael Jordan cipőiről, vagy nem tudom, hogy hogyan lett az ő nevéhez fűzve a cég. Igen. Maga a márkanév. Hát a Nike Jordan. Ja, a Nike megvette, szóval most hülyeséget mondtál, nem azért, de a harmadikra a Nike-t, meg a Supreme-et mondtad, szóval akkor az első nálad a Nike, csak abból a Jordan. Nem. Igen, csak abból a Jordan. Na. És ha hiszitek, ha ne tűnjön okoskodásnak, csak hát szeretem a cipőket, és csak a legelső Jordanen volt Nike-jel. A többi nem. És csak egy Nike-on nem volt Nike-jel, a Nike Hurácsin. Igen, ezt én is mondani akartam. Árkádba, Győriért lehet kapni. Nagyon jó cipő szerintem, csak... A garázsba. Igen, és most nem reklámozunk olyan, de én nekem nem azt mondom, hogy nincs pénzem, de inkább veszek 2 szezonra egy cipőt, plusz télre egyet,
nyáron nem nagyon vagyok cipőbe. Szóval, Én se. hát igazából vannak olyanok, akik cipőbe szeretnek még izén is. Meg nekem még esetleg a Converse. Igen, Converse jön be. Nem tudom, nekem egészen tetszik ez a igazi régi retro tornacipő. Nem is retrónak mondanám. Hát, retrónak? Miért Hát retrónak? nem retro, hanem nekem olyan 90-es éveki dolgok jutnak akkor eszembe. Hát szerintem cipőkről ennyi, nem? Igen. Igen. Nem tudom, miről beszéljünk még. Hát nem is tudom, én sem. Ez az adás fel fog kerülni az Üstökös Rádióra, vagyis hát beletesszük az Üstökös Rádióba. És nagyjából ennyi. Szóval... Erőt, egészséget!